Én Zsuzsa vagyok. Ha elfáradtál a szavaktól, az olvasástól, vagy éppen a képernyőtől, és egyszerűen nincs kedved olvasni, akkor talán ez a hanganyag lehet számodra egy csendes megálló. Van az évnek egy olyan szakasza, amikor már nem az újrakezdés izgalma dolgozik bennünk, hanem inkább az a kérdés, hogy hogyan lehetne ezt az egészet élhetőbben csinálni. Nem nagy fordulatokra vágyunk ilyenkor. Nem új célokra, és nem feltétlenül új tervekre sem. Hanem talán arra, hogy ami most van éppen, az ne nyomjon össze ennyire, ne legyen ennyi belső harc, minden apró kis helyzet. Sokszor nem is a körülmények a nehezek, hanem azok a mondatok, amelyek automatikusan megszólalnak bennünk. Ismerősek, régiek, észrevétlenek, mégis ők határozzák meg, hogyan látjuk magunkat, másokat, a helyzeteket. A színes levelek ezekhez a belső mondatokhoz nyúlnak hozzá. Nem erővel, nem is túlmagyarázva, hanem finoman, lépésről lépésre. Ez nem csupán egy sima önfejlesztés, inkább egy belső rendrakás. Ahol nem az a cél, hogy jobb legyél, hanem hogy kevésbé légy magad ellen. A cél hát a belső kritikusunk lecsendesítése. És ha most hallgatod ezt a levelet, hiszem, hogy nem véletlen. Ebben a levélben 6 titkos összetevőt küldök neked. Mik is ezek a titkos összetevők? Mit rejtenek a betűk? A színes nem csupán betűk sora, hanem egy láncolat. Minden egyes lépésből születik meg a következő. Így lesz egy felbukkanó gondolatból belső mondat, majd felismerés, váltás, erő, és végül új irány. S, mint séma. Egy felbukkanó gondolat, ami újra és újra visszatér hozzád. Viszont annyira megszoktad, hogy már észre sem veszed. Mégis ebből indul ki minden, hiszen ez még csak a kezdet. Ez a séma fogja szőni benned a történetet. Z, mint zavaró, korlátozó hiedelem. A sémából lesz egy belső mondat, mintha egy kis manó folyton folyvást suttogná a fejedbe, ismétli, mintha tény lenne, pedig ez nem a valóság, csak egy régi berögződés, ami korlátoz téged is valamiben. I, mint írásgyakorlat. Egy apró feladat, amiben tollat, ceruzát vagy billentyűzetet ragadsz. Amikor papírra vagy doksiba veted, a manó szövege hirtelen átláthatóvá válik. Ez a tükör. Szembenézhetsz azzal, ami eddig rejtve maradt. N, mint nézőpontváltás. Az írásból megszületik egy kérdés. Olyan, ami kibillent a megszokottból, és más szemszögből mutatja meg ugyanazt a dolgot neked. Mintha a manó fekete-fehér szemüvegét levennéd, és kipróbálnád helyette a színes lencsét. E, mint erőforrás. A váltásból előhívható valami, ami megtart. Lehet ez egy élmény, emlék, ember, érték, érzés, vagy akár egy apró szokás is. Ez a belső kincses láda, ami mindig ott van veled, még akkor is, ha a manó éppen az ellenkezőjét suttogja neked. S, mint segítő kérdés. És a lánc végén mindig ott vár rád egy kérdés. Nem választad, hanem ajtót nyit. Egy apró iránytű, ami előre mutat, és segít, hogy ne a manó meséje szerint éld tovább a napodat. Rávilágíthat arra, hogy nálad milyen szelek fújnak, előre visznek, vagy éppen hátráltatnak. Séma. A kontroll illúziója, amikor azt hiszed, mindent irányítanod kell. Ugye, hogy ismerős az az érzés, amikor úgy érzed, ha nem figyelek minden apró részletre, szétesik az életem? A manó persze azonnal ilyenkor a színre lép, és rád is parancsol, néha elég keményen. Tartsd kézben, ellenőrizd, ne engedd el. Ez a kontroll illúziója. Mintha rajtad múlna minden, a világ legapróbb rezdülése is. Pedig az élet sokkal szabadabban működik, mint ahogyan azt gondolnánk. Nem kell minden apró kis szálat a kezedben tartanod ahhoz, hogy a dolgok menjenek a maguk útján. Ha mindig mindent irányítani akarsz, kimerülsz,
és közben elveszíted az örömöt. A manó persze szeretné, ha azt hinnéd, nélküled minden szétesne. De gondolj csak jobban ebbe bele. Mennyi minden zajlik a világban anélkül, hogy bármit tennél, vagy éppen tenned kellene érte. És ez a felismerés már önmagában is felszabadító. Amikor engeded, hogy valami magától megtörténjen, rájössz. A kontroll sokszor csak illúzió volt. Zavaró, korlátozó hiedelem. Ha nem figyelek mindenre, szétesik az életem. Ez a mondat talán az egyik legfárasztóbb belső hiedelem tud lenni. A manó folyamatosan ismételgeti, mert így garantált, hogy sosem lazítasz majd. De vajon tényleg így van? Ha egyszer nem figyelsz minden apróságba, valóban összeomlik minden? Gondolj csak egy kicsit jobban bele. Mennyi mindent vittél véghez úgy, hogy közben nem tudtál mindent kézben tartani? Az élet rengeteg dolgot magától is működtet. A szíved lüktet, a tüdőd magától veszi a levegőt, a nap felkel nélküled is, sőt, még le is megy. Az évszakok váltakoznak, a falevelek lehullanak, tavasszal pedig rügyek fakadnak nélküled is. Ezekhez nincs szükség a te kontrollodra. A mondat inkább félelmet tükröz, mint valóságot. A manó azért csúgja, mert így biztosan sosem engeded el magad. Pedig ha elhiszed, hogy a világ nélküled szétesik, óriási terhet cipelsz feleslegesen magadon. És amikor ezt felismered, már is könnyebb lesz lélegzethez jutni. És a mondatot is átírhatod. Nem kell mindent kontrollálnom ahhoz, hogy rendben legyen körülöttem és bennem minden. Írásgyakorlat. Írd le, vagy gondold végig, mikor történt valami úgy, hogy nem te irányítottad, és jó volt. Ezek lesznek a véletlenek. Most gondolj vissza egy olyan pillanatra, amikor valami jó dolog történt, és nem te tartottad kézben a dolgok alakulását. Talán véletlenül találkoztál valakivel, aki fontos lett számodra. Talán egy lehetőség úgy érkezett meg hozzád, hogy nem is kerested. Vagy egyszerűen valami magától oldódott meg, amiről azt hitted, hogy csak is rajtad múlik. Ezek a véletlenek azt bizonyítják, hogy a világ sokszor érted dolgozik, még ha nem is veszed ezt észre. A manó persze próbálja kisebbíteni a dolgokat. Ez csak egy szerencse volt. De valójában ezekben a helyzetekben érezheted igazán, hogy nem kell mindent kontrollálni. Ha pedig leírod ezeket az élményeket, és újra átolvasod, rájössz. Sokszor a legjobb dolgok akkor történnek, amikor elengeded az állandó irányítás vágyát. Ez pedig felszabadító bizonyíték arra, hogy nem vagy mindenért felelős, és hogy az élet is tud meglepetést adni. Nézőpontváltás. Ugye, hogy nem te kelted fel a napot reggel? Ez a kérdés mosolyra fakaszt, igaz? Mert persze, hogy nem te irányítod a nap felkeltét. Nem te rendezed el a csillagokat az égen, és nem te döntöd el, mikor nyílik ki egy virág. A manó persze azt szeretné elhitetni, hogy nélküled minden káoszba fullad. De valójában a világ a maga rendje szerint működik. Az pedig, hogy nem te kezeled minden részletét, nem jelenti azt, hogy szétesne. Sőt, épp ellenkezőleg. Gyakran akkor veszed észre a szépségét, amikor engeded, hogy a dolgok maguktól bontakozzanak ki. Ha mindig a kontrollra törekszel, sosem marad időd rácsodálkozni az élet apró csodáira. Engedd csak, hogy a világ tegye a dolgát, te pedig élvezd a látványát. És ez a felismerés képes lesz teljesen átírni a nekem mindent irányítanom kell gondolatot. Erőforrás. Egy helyzet, ami magától megoldódott. Most pedig idézz fel egy konkrét helyzetet, amikor valami megoldódott anélkül, hogy te beleavatkoztál volna. Talán egy vitat csitultál magától. Vagy egy problémára jött megoldás, amikor már nem agyaltál rajta tovább.
Esetleg valaki más intézett el valamit helyetted, miközben te azt hitted, hogy csak te tudod kézben tartani azt. Ezek a példák pedig élő bizonyítékok, az élet képes rendet rakni nélküled is. A Manó persze ilyenkor próbálja elvenni az érdemet. Látod, mekkora mázlid volt? De a valóság az, hogy a világban van egyfajta önszabályozás is. Nem minden és nem mindenki igényel állandó figyelmet. Ha újra és újra felidézed ezeket az emlékeket, egyre könnyebb lesz bíznod abban, hogy a dolgok mennek a maguk útján is. És te pedig sokkal, de sokkal szabadabbnak érzed majd magad. Segítő kérdés. Mi történne, ha most nem próbálnám kézben tartani az egész mindenséget magam körül? Végül pedig tedd fel magadnak ezt a kérdést. Talán elsőre félelmetesnek hangzik, de gondolj csak kicsit jobban is bele. Lehet, hogy semmi rossz. Sőt, talán jobb dolgok történnének. A Manó persze majd tiltakozik. Ha elengeded az állandó kontrollt, minden összeomlik. De valójában gyakran épp az elengedés hozza meg a megoldást. Amikor nem ragaszkodsz minden szálhoz, helyet adsz annak, hogy új lehetőségek jelenjenek meg. Ez nem a passzivitás, hanem a bizalom. Abban, hogy nem kell mindig mindent kézben tartanod. És most képzeld el, milyen könnyű lenne úgy élni, hogy nem érzel állandó nyomást a kontroll miatt. És ez a szabadság ott van előtted, csak egy döntés választ el tőle. És amikor kipróbálod, a Manó végre csendben marad, mert nem lesz már mit mondania. No, szia! Én Zsuzsa voltam. További szép napot neked! És ne feledd, légy ma is sokkal színesebb!